Dr. Gelencsér András rektor elmondta, hogy az utóbbi években létesített új telephelyekkel folytatódik az a sikeres integráció, ami a keszthelyi Georgikon csatlakozásával kezdődött. Ezeknek az együttműködéseknek köszönhetően a Pannon Egyetem továbbra is meghatározó szereplője a magyar felsőoktatásnak. Bár az utóbbi években csökkent a hallgatói létszám, de ez minőségi javulást is jelentett. Nyugodtan állíthatjuk, hogy most ez a 7000 fő, ez felér azzal, ami néhány évvel ezelőtt, vagy egy évtizede a 11 ezer fő volt, hiszen a hallgatói minőség ezeknek az intézkedéseknek köszönhetően és a saját erőfeszítésünknek köszönhetően jelentősen javult. Ami a kutatást illeti, örömmel jelenthetem be, hogy a nyáron elkészült nemzetközi felsőoktatási rangsorban a Pannon Egyetem a 7. helyen futott be a hazai intézmények közül, a világ legjobb 2000 intézmények között, ami a tudományos eredményeket és azok minőségét illeti. A rektor szerint a korábbi oktatási, kutatási, innovációs feladatok mellett egy új szerepe is van az intézménynek. Részt kell vállalnunk a vidék fejlesztésében, a vidék munkaerő megtartó képességének a fenntartásában vagy növelésében, és egyáltalán a vidék élhetővé tételében. Ebbe a filozófiába illeszkedik a kőszegi telephely megalapítása, és az is, hogy a zalaegerszegi mehatronikai képzés is a Pannon Egyetemhez csatlakozott. Az egyetemi kórus Veres Györgyné Petrőc Mária vezényletével karácsonyi énekekkel színesítette a fogadás műsorát. Az elmúlt időszakban elhunyt egyetemi dolgozókról és hallgatókról is megemlékeztünk. A Szenátus a Pannon Egyetem szolgálatáért emlékérem kitüntetést adományozott, a Vegyészmérnöki és Folyamatmérnöki Intézet ügyintézőjének, Béres Tóth Zsuzsannának, Bilinszki Aliznak, a Burgonya Kutatási Központ tanszéki mérnökének, Henné Tóth Erzsébetnek, aki jelenleg a számvitel és kontrolling, valamint a pénzügytan tanszék adminisztrációs feladatait látja el. Königné Dohanics Mártának, aki korábban PR vezetőként, jelenleg a rektori titkárság munkatársaként dolgozik. Szintén a Pannon Egyetem szolgálatáért emlékérem kitüntetést kapta Szőlősi György, a Gépészmérnöki Intézet nyugalmazott technikusa. A Pannon Egyetem kiváló munkatársa kitüntetésben részesültek. Bertala Mónika, a Környezetmérnöki Intézet ügyvivő szakértője, Bucski Anikó, a pénzügyi főosztály munkatársa, Cimondor István, műszaki alkalmazott, Csányi Tornyos Eszter, a mérnöki kar, dékáni titkárság, beiskolázásért, arculattervezésért és marketing területért felelős munkatársa, Fuchs Zoltán, a Burgonya Kutatási Központ fajta fenntartási és vetőgumó szaporítási munkálatait koordináló műszaki csoportvezetője, Sebestyén Marietta, az egyetem szociális és jóléti tevékenységével kapcsolatos adminisztratív ügyintéző. Rektori dicséret oklevelet kapott Bankóné Ürményi Kármen, aki a Testnevelési és Sportintézet adminisztrátoraként és a Veszprémi Egyetemi Sportklub irodavezetőjeként végzi munkáját. Farkas Ferenc, az informatikai iroda munkatársa, Gál Balázs ügyvivő szakértő, Gubica Zsolt, az informatikai szervizcsoport vezetője. Ugyancsak rektori dicséretben részesült Hok Lászlóné, tanulmányi ügyintéző, Kovács Zoltán, az egyetemi honlapokért felelős informatikai munkatárs, Markó Melinda, a Georgikon kar dékáni titkárság munkatársa, Simon Mária, az oktatási igazgatóság keszthelyi telephelyének munkatársa, valamint Vicina Balázs, a mérnöki karhoz tartozó munkaügyekért felelős munkatárs. 40 éves közalkalmazotti tevékenységéért jubileumi oklevelet vehetett át Malkovicsné Városi Katalin, a pénzügyi igazgatóság nyugalmazott igazgatója. Átadásra kerültek a jó tanuló, jó sportoló elismerések is. A díjazottak Doszpot Balázs, gazdasági és vidékfejlesztési agrármérnök alapszakos evezőhallgató, Fekete Borbála, környezetgazdálkodási agrármérnök mesterszakos hallgató, sportága ugyancsak az evezés, Gulás Máté István, anglisztika alapszakos hallgató, kézilabdázó, Györfi Bátori András, mérnök informatikus alapszakos hallgató, tornász, Kéri Bianka, nemzetközi tanulmányok alapszakos hallgató, sportága az atlétika, Klis Krisztián, nemzetközi gazdálkodás alapszakos hallgató, sportága az öttusa, Szindekovics Ágnes, agrármérnök mesterszakos hallgató, sportága szintén az evezés. Smola Dániel, növényorvos mesterszakos hallgató, kézilabdázó. Rektor úr nyugállományba vonulása alkalmából köszöntötte dr. Gál Zoltán professzor urat, egyetemünk korábbi rektorát.
Az, hogy itt a Pannon Egyetem felirat fent van, és a Pannon Egyetem neve a hazai felsőoktatás térképén fent van, az nagyon nagy mértékben neked és a rektorként végzett munkádnak köszönhetjük. Ezzel az egyedi kiadású könyvvel emlékeztek meg professzor úr egyetemi munkásságáról. Vérem Pannon, a szívem meg nagy kanizsáért dobog. A másik, mindenkinek azt kívánom, hogy kapjon esélyt arra, hogy alkothasson, meglátszon a kezenyoma, de közben nagyon vigyázzon, hogy ember maradjon. Köszönöm szépen. Az ünnepség végén a rektor és a kancellár meggyújtották az adventi koszorú negyedik gyertyáját.